hogy csak nem találja meg őket. Hát tényleg nem találja meg őket. Nem, egyébként valószínűleg kell egy tanulási időszak, nem tudom, hogy ez mennyire új fejlesztés, tehát biztos kell egy tanulási időszak, amíg ezeket a mintákat ő felismeri és a gyakorlatba tudja alkalmazni. Csak ugye mondtam Zolinak, hogy a makrózást azt nagyon nehéz lekövetni, hiszen elméletileg minden olyan dolgot, ami makróza van, azt te meg tudsz csinálni élőben is, csak hát nem olyan jó hatásfokkal. Úgyhogy annak a felismerése az nagyon cinkes. Szerintem az nem lehet olyan egyértelműen, hogy azért valakit bannoljanak rá bizonyítani. Nem lenne valami olyan program egyszerűbb, ami vizsgálja azt, hogy nincs mondjuk azt hatása lehet, a játékra? Az viszont lehet makrónál, hogyha pont ugyanannyi millisekundum alatt nyomja le ugye egymás után négyszer mondjuk a double gun váltást, akkor az egy olyan minta, ami mondjuk egyértelmű csalás. Tehát így igen, így hogy tudná. Mindig ismétlődően, pont mindig ugyanannyi. Pont ugyanannyi millisekundum, csak hát az a baj, hogy a makrónál be tudsz állítani ilyen variánst is. Hogy mindig máshogy nyomja le. Van olyan egér például. Hát de érted, hogyha tudnak csalni bármelyik játékban, legyen egy Cségótól kezdve, League of Legends, vagy csak most mondtam valamit, azt sem tudom, az milyen egyébként, vagy Valorant, meg ilyenekbe, mindenféle FPS, meg lövöldözős játékokban, akkor basszus, itt miért nem? Vagyis, hogy pont az a kérdésem, hogy itt miért lennem különb? Ott valahogy miért tud erősebb lenni valami anti-cheat? És itt miért nem tudják azt kivitelezni, hogy ne legyen semmi külső programnak ráhatása a játékra? Figyelj, amíg 1 milliós letöltése van az ingyenes cheat oldalnak, addig ez a szoftver azt kell, hogy mondjam, hogy nem működik jól. Hát, jós. Jók vagyunk? Mehetünk tovább, vagy kell ez a... Aha, igen. Robot. Robotot megnéztétek, hogy van-e benne soft? Ne, megnéztem, nincs benne semmi. Jó, merre tovább? Van valami? Hát... Egy hajó, Adel. Gallon Scream, az Almighty hát Reaper. Hát ez Reaper. Mi az, északnyugat? Ami azt jelenti, hogy északnyugat. Okay. Észak-kelet, bocs, észak-kelet. Kelet. Meg is nézem, érkezett valami válasz a fórumon. Már nem reagáltak rá. Vagy lezárták? Ja, nem lehet még válaszolni. Egyébként az lenne a legmenőbb, hogyha eljutna a sávszélesség arra a szintre, hogy ne kelljen a saját gépeden futtatni a játékodat, mint ahogy vannak ezek a mostani stream szolgáltatás kezdeményezések. Csak ott ugye FPS-nél olyan magas a ping, hogy az még úgy nem jó. Tehát ilyen e-sport szinten, meg ugye amúgy sem nagyon tudsz labdába rúgni, de hogyha már olyan szinten tudná átmenni az adat, akkor az abszolút ki tudná szűrni a cheater tevékenységet. Mindenképpen az lesz hogy a jövő. Megy ez a kőkkel, de itt jön a sloop. Sloop? Hun? Hun van bal a sloop? Baladat. North-East-East között. És mint a felénk jönne. Aha, felénk jön. Mit akar? Szerintem a lootját. Mit akar? Ez felénk jön. Max Reapers hideoutnál. Aha, szerintem nem jó felé megyek. De most alkalmazom azt a technikát, amit írtál, Purax, hogy ha nem tudod, mit csinálsz, akkor az ellenséget sem tudja. Ennyi. Ennyi, kész. Ez egy valid taktika. Teljesen összezavartuk.
És még leretárdáltattad, érted? Igen. Akkor még nem tudtad, mi az az árt a far. Igen. Igen. Ó, anyám. Itt vannak. Ja, ezek ugyanazok. For az aténás vér bennük. Vagy a aténás arénás vér. Helyezkednek. Van se sniper, szép voltam, hogy ott meglepődtem. Mehet fel az első vitorla. Jó. Oh. Fekete képernyőn voltam. Van szög? Hoppá. Véletlen volt. Ez hogy szerzett már megint közbalt? Nem tudom, de jó se köz. Én szeretek rókázni. Nem lenne baj, ha rá tudnék fognia. Oké, leesett a vitorla. Nincs. Nekem legalábbis. Kapta a gyerek, aki húzta a vitorlát. Kapta megint. Hagyja át a gránát. Meghalt még egy. Oké. Okay. De szeretek. Átmegyek kicsit akciózni. Jó, létszi. Jel vagyunk. Hopp, itt van a vízbe a gyerek. Hajrá, Joe. Bízunk benned. Te figyelj! Hogy töltöd be, jó, kétszer lőtt le sniperrel, nem? Nem tudom, nem láttam. Most lehet, hogy én nem láttam jól, de olyan volt, mintha gyorsabban töltött volna kétszer sniperrel, mint hogy én kétszer pisztolyjal. De majd ezt visszanézem. Úszik. Ja, már dobál. Már gránátozik. Vagy annyival előbb kezdte a lövést, az is lehet. Bemegyek hozzá. Hello! Az egy. Az nem jó, hogy leugrott te. Ez nagyon hány nem jó, hogy leugrott. Vissza van border? Ki van? Azt hittem már fönnyelett. Hány lövés kell bele? Ananászodik. Aha, hát ez érdekes. Ez nagyon érdekes volt. Nem. Én láttam, hogy ananászodott. Láttam, én is úgy jöttem. Nem mertem megdobni, mert ott voltál mögötte. De amikor Joe üti, én meglövöm. Úszik másik. Én nem találtam el a pisztolyjal. Az nekem a gyengém. Nézd már, micsoda bandál, hát. Jön föl. Jó, nem, van. Meghalt. Igen. Szerintem adjunk el, és váltsunk szervet, mert se fog lenyugodni. Volt flagje? Nem is néztem. Micsoda? Volt flagje? Nem néztem. Nem. Üresen jöttek. Hát nagyon hamar ide értek. Mert ez előző hajó mi volt? Ezt lehet, hogy nem írtam be. Ugyanez, sloop. Okay, mind a kettő ugyanaz. Igen. Egymás után két sloop. Jó. Majd PvP-sek aztán belektek rektelve. Oké, tehát akkor... szobájába. North East, oké. Okay. North East. Jobb, ha te vagy a kormánynál, Zoli, mert el vagyok teljesen varázsolva. Bár most fölébredtem egy picit a kávétól. Menjünk aludni, Joe. Basszus, azért nem aludtam el a munkahelyem, mert most jöttem rá, hogy igazából megittem 3 kólát is napközben. Pedig nem szoktam annyit kólázni. Mit jelent, hogy 3 kólát, az hány? 3 fél literes kólát. 3 két és fél literes kólát lenyomtam, érted? Nem, 3 főliteres. Volt egy munkatársam, úgy hívtam, hogy Pepsi-men. Várjál, teszek rád hangot. Ez érdekes sztori lesz, érzem. Várjál, basszus, most vettem le rólad. Áj, bazd meg. Ez nem jó, ez a gyors. Ezt ki fogom szedni, ezt a gyors billentyűt. Kár, hogy nincs ilyen szoftver, ami így mutatja, tudod, még egy piros keretbe, hogy felvétel alatt van-e mondjuk, tudod, így játék közben. Van ilyen. Hát én nem találtam. Ahhoz nem tudod full screen-en futtatni, viszont nem futtatod full screen-en, akkor meg ezer más streamelési probléma jön elő. Úgyhogy ki van ezt találva, hogy szar legyen. Na szóval igen, elnézést kívánok, tehát ott tartottál, Pepsi-men. Hogy ja, Pepsi-men. Volt egy volt kollégám, úgy hívtuk, hogy Pepsi-men, eszméletlen mennyiségű Pepsi-kólát meg tudott inni. Nem mentem egyszer vele ebédelni, mert amúgy jó arc volt, jól edumágattuk be minden. Rám néz,
Azt mondja, szerinted mennyi idő alatt tudnám ezt a kólát meginni? Hát mondom neked, egy nap. Kezi, hülye vagy? Fogta, megfogta azt a nagy 225-ös Pepsi műanyag üveget, és egy húzóra megitte az egészet, bazd meg a szám láttára. Te normális vagy, bazd meg? Hanem az összes csont a testemből kifeladott volna. Meg ott a sok cukortól, ezek a se... mindegy, ne. Durva lett volna. Szerintem szívroham, meg minden rám jött volna. Hó, azért. Javítod. Ja, javítasz. Ja. Ember még nem ült annyi kólát, mint az a gyerek. És focista volt. Volt? Miért már meghalt? Nem. Csak már az a karrier az meghalt, igen. Ja. Ha már velem dolgozott, akkor én nem vagyok focista. Meg úgy hittük, hogy a harpun ben. Munkra mindig ki volt rákadva. A harpun tevékenységre, vagy mire gondolsz? Te neked az volt a mániád. A harpunozás. Hú, te hallod, te tényleg azt alá tudom írni, ilyen bármelyik kanyarnál, bármilyen kis záródásnál te harpunozt. Volt, amit tudod, szeret kormányozni, és így totál. Mindig mondtál, jó, már megint a harpunnál. Na, két vitorlás beállás, mehet? Nem, igen. Nem. Én már felhúztam, tessék. Zoli most becsapatja, csak hogy hallják, hogy megjövünk, figyelj. Ez az. Uram Isten. Ajajajajajajajaj. Hát ez ki, kirepülünk. Otta. Javítok. Jó az, jó az. Nem, kifordulunk. Coco Jumbo. Jó. Fájra szoktam porszívózni. Igen? Mhm. Kocsámbóra. Ah, felökom a bluetoothos fülhallgatót, és szokva, hájájék, akkor... Na jó, nem érnek. Én a Flying Horses-re, vagy melyik volt az, amelyik az izébe volt abban a sorozatgyilkosos filmben, amikor a áldozatai bőréből varta magának a ruhát a csávó. A bárányok hallgatnak, vagy... Jön ránk egy egyes Reaper. Nagyon gyorsan adjunk el. Jó. Ők azok, nem? Nem tudom. Valószínűleg... Nincs, elég közel is van. Hogy nem unják már? Ne dobáljuk le a hajó orrába inkább. Hát már ledobáltam. Nagyon közel van. Majd elviszem a hajót, aztán eladjátok. Jó. Az is egy jó ötlet. Ilyen sok cuccunk van, basszus. Van még időm kifordulni, vagy már ezt porolerem vagyunk? Ford is ki, nagyon közel van. Jó, még van egy flag, ezt ledobom. Azt majd dobom mindenféleképpen. Isten áldja meg. Ezek se igazi PvP-sek. Meg volt a visszavágó, és ezt jönnek vissza a magyarul. De lehet, hogy amúgy nem ők azok. Galleon. Akkor így, nem az nem jó. Akkor az nem jutom. Az nagyon nem jó. Honnan jönnek? Mehet az átjáró felé. South-ról jönnek. Vagy South-East-ről. Nem ilyen jó, hogy nincs itt ez a zártány. Igen. South-East-ről jönnek. A miénk pedig ott van fölfele, tudod. West-North-West felé. De ó, ezek még nagyon messze vannak. Hát azért nem. Belém állt az ideg. De még tudtam volna segíteni eladni. Emlékszel még Sandira? Igen, persze. Emlékszel a taktikánkra? Nem. Mi felhozta a polóját, izé. És akkor annyi elég volt. Az is volt, igen. Az is volt. Vizes most elocsoltuk vízzel, és izé átküldtük a másik hajóra, és akkor végig volt, mint a botnak, hogy mire gondolsz, mint taktikára. Volt olyan is, igen, a gyaráról eladtuk. Remonko. Jaj, tényleg volt, hogy eladtuk. Átment izé, strihelni a izé szomszéd hajóra. És odaadta azért. És odaadták neki odaadták a lútat. Igen. Jaj, ez nagyon jó volt. Nyomta nekik ott a táncot. Utána ilyen kurvának se éreztem meg majd.
De tök jó, hogy nyomta. Az igazi taktikánk az izé, az volt, hogy bepakoltuk neki a robotba a cuccokat, mi PvP-ztünk, ő meg eladta a robotba a cuccokat. Nincs meg. De, megvan. Emlékszem, mikor Flameheart lúttal is a tuszé robotot. Jön egy sloop is. Nem megint? Zöld vitorlája van legalább. Ül egy nyugatra, azt nem látom. Szóval, hogyha közelítesz Joe a szátjáróhoz, akkor visszamegyünk. Oké. Még két szektor kb. Egy szektor. Majd belassítok előtte, és akkor... de még okay. A sloop azért az ugye a jövőjét. A sloop az lehet elég közé van. Mennyi cucc van még? Hát, hogy kevés. Hát, vagy megkerülöm esetleg még, és akkor a túlvállalra megyek be. Nem, már eladjuk most már ezt. Jó. Bár belenézhetnénk a streambe is, és láthatnám. És volt a stream alatt hangja nagyon a játéknak. Ha meg vagyunk, ugye Zoli? Szerintem igen. Várjunk, hogy vajon kilövük ide magukat? Csak hogy nézzük meg, hogy ha bújjunk el, csak hide-oljunk valahol, és nézzük meg, hogy megkeresnek-e minket. Jó, de azért nem ártam, hogy felszavazni a tortőt. Okay. Nagy tervelet. Hopp, aha. Már jön is. Kíváncsi vagyok. Jó, itt vagyok az átjárónál és a seggemben. Szerintem azonnal. Nem ilyen baj, ha jönne valaki. Itt van a srác. Igen. Hallottok srácok? Igen, bocs, éppen aktivózunk. Jó, csak nem tudom, hogy a sloop chain se tolja neki éppen majd hátulról, vagy most akkor nem menjünk át, vagy mi legyen, mert kicsit kezd izgi lenni. Egyébként a lóherés jön. Lóherés jön? Na, köszönöm. Akkor lehet, hogy váltani kéne a szállatot. Elég, hogyha... Váltsunk. Elég, ha az egyik ötök jön. Nem adjuk, csak az egyik ötök jön. Itt van. Kapta. Na, van bandorozott a levegőbe. Ez is nagyon profi. Úgy black tech-et, mint a szállat. Nincs rácok 10 másodperc, mert átmegyünk az átjárva. Én is már az ajtónál vagyok. Mermaid ezek. Átugrottam a feje fölött, lőtt egyet, és megkaptam a full hitet. Kemény, szavazom. Eltaláltam a nagy lábújjam. Na! Mehetünk. Nice. Az elkárhozott lelkek hangjai. Miért hoppolunk, kérdezi Bizder. Mert a... A lóherés genyónak nem volt semmi, az csak izé, faszméregetni jött. A Galleon az meg egy tök üres hajó volt. Hopper genyó. Nem volt emisszor is. Nem volt elég soft a szerveren. Gyorsan kijövünk a túloldalon, aztán keresünk egy kis pénzt. Igen, tehát így tényleg így kétszer-háromszor lenyomni ugyanazt a fight-ot, annak egyrészt nem nagyon értelme, mert ugye nyilván nem lesz belőle lootot, csak a nyersanyagodat pocsékolod, a jó kis chain shot-ot.
az ilyen server hopperek meg, hát ugyanez a helyzet, hogy neki semmi veszteni valója nincs, neked meg nem lesz belőle pénzed, csak tovább forgácsolódik a szuplid, akkor meg már lőjük jó kövér, zsíros aténásokra azokat a csésetokat, ne ilyen stryhard genyókra. Hát teszek rá hangot, kifejtheted Zoli, hogyha gondolod, hogy igen, hogy hány százalékos az aránya a jó, hát igen. Hopereknek, hogy mennyire játszanak tisztán, hát, vagy nem. Magas, hát és igen. Nem, inkább nem éri meg. Inkább ne? Foglalkozni vele, igen. Mint igen. Jó. Volt már olyan, hogy kikaptunk dalosokat, jól izé, be is döngöltek minket a víz alá, de az egy izgalmas csata volt. Nalosok? Uh-huh. Igazok a nalosok. Nem bele. Notorious Arena Liga. Sajnos már feloszlottak, mert hogy ugye megszűnt az aréna. Hát akik így profi szinten nyomták. Volt Értem. Külön szerver, meg külön eseményeket rendeztek, volt külön versenyük. Igen. Ők elég jól játszanak. Ha vörös vitorlán arany halálfejet látsz, akkor vegyél fő körzbolt is. Hoppá! Azt nem is tudtam, hogy amikor belépünk, így megvillan a hajónak a neve. Így fejlődik egyet. Oké. Okay. Szavazok addig. Addig elmegyek piccire, mi járunk. Én is mindjárt jövök. Piratas! They need a bit of persuasion, mateys! Cuidado! Cúbranse! Hát! Landerben sem vagyunk erre ezt a túlságosan, azt kell, hogy mondjam. Még a srácok technikai szünetem vannak, amit megadom a lehetőséget egy kis szurprizásra. Sok tűz meg Blunderben. Néztem, hogy kb. 20 darab blenderünk van csak, úgyhogy gyorsan futok itt egy kis szaftot. Hát, mondjuk ez ilyen egy-egy emberes igazából. Ha csak nem a két oldaláról kezdjük el szedni. Don't be chicken. Mert nincs oda. Ja, hát igen. Pipe the lover aloft, matey! Where be Captain Jack Sparrow and the treasure you have dropped? Do not tell him, Carlos! No! Semmi lejtettem a ládát, ráesett a lábamra.
Micsodát? Ja, jó, tök jó. Volt, de nem is kellett mondani, és húztátok a vitorlát, úgyhogy meg is lefettem. Szóval a faszán érzitek a dolgot. Mert hogy ezt szoktam mondani, és akkor ugye azt várom el, hogy akkor, hát hogy ugye én úgy szoktam, várját teszek rád hangot, hogy én ugye, hogyha a kormánynál vagyok, akkor szoktam ugye irányítani, és hogyha mondjuk azt mondom, hogy húzza valaki a vitorlát, akkor azt várom el, hogy hát, hogy húzza. És ugye sokan ilyenkor nem húzzák, és nálatok például mondani, volt, hogy mondani sem kellett, hanem kitaláltátok, hogy mit akarok, és ez tök jó. Akadozik egy kicsit a hangod. És most, hát akkor lehet, hogy a Discordot újra kell. Most jó a hangom, vagy nem? Folyamatosan akad. Akkor újra kell indítani a buzi Discordot mindjárt. Akkor újra kell indítani a... Ugye? Ez is a volt. Mondd egy valamit, az tök érthető, utána eltűnik, eltűnik, visszajön, ezt hallom. Strike your feathers, dearie. Show 'em your flock. Oh, quit your clucking. The gentlemen want the gold. Újraindítom a Discordot, mert az általában meg szokta oldani a problémát. Na most jobb a hangom. Most jó, most jöhetek. Ah, hát, Discord valamiért szarakszik. Beszéljetek most egy picit, hogy titeket felismert. Halló, 1-2-3 teszt. Jó, hú, de hangos, jó. Oké, felismerte az OBS is, úgyhogy karácsonyban. Na, tehát mintha mi sem történt volna, miről volt szó, hogy mi van? Mondtad, hogy a vitorlát állítani, meg ilyenek, azt nem tudom, mit akartál, mert nem értettem teljesen. És annyi, hogy ugye kitaláltátok, hogy mit szeretnék, hogy ez ilyen tök ritka, hogy nem is kell mondani, hogy álljon ez a vitorla, hanem így magatoktól tudjátok, hogy így például, ha látjátok, hogy beigazítom mondjuk a hátsót valahova, akkor elég, hogy csak oda néztek, és utána állítjátok az elsőt, és akkor mondani se kell. Tehát ez nem jellemző. Általában mindig mondanom kell, és sokszor hiába mondom, akkor se történik semmi, és akkor rohangálhatok én. Beszóltál nekünk? Mindig szólni kell? Nem, pont azt mondom, hogy nem kell szólni. Ja, jó. Most éppen dicsérni. Jó van, akkor ezt most megúsztél. Én nem lesz erre. Ja, Istenem, jött volna a kecske pornó, mi? Jaj. Ha jobb esetbe, ha szerencséd van. Én mesztelen nyugdíjasokkal küldtél volna nekem a képet. Videót. Köszönöm. Nem merek semmit sem mondani a felhasználja ellenem. Mikor épp a vérnyomásom fölment, akkor is bevette. De az milyen bullshit volt akkor. Mert emlékszem én már én. Az az átbaszás? Nem, hogy egyszerre lőnek, és akkor mindig a te halsz meg, nem a másik. Konkrétan úgy kezdődött el, hogy akkor double gunoztam, telibe lőttem shotival, rálőttem sniperre, nekem meg balfasz voltam, úgy mentem át, hogy már nem volt full HP. És én kétszer eltaláltam, visszalőtt egyszer sniperre, és én haltam meg. Így what the fuck, mert... Na, meg vagyunk. No brain pont.dk. Jézus Isten, nem! Ismered ezt az eredeti oldalt? De régen ez milyen volt?
Közben kicsit itt ebb. Nézd már, 8717 darab kalózt vágtunk le, hát ezt azt hiszem javítom, mert ez kicsit irreális. Hogy kicsit elvesztettük a fonalat, hogy hány brig is süllyedt el. Igen, az 3. Mennyi 2 volt még? Oké. Okay. Na, mindegy, ennyi. Jó, 5-ben kiegyeztek? Jól van, akkor legyen 5. Uh-huh. Jó van. Meg akkor már megnézem, hogy pénzben hogy állunk. Nálam 458.333. Nálatok is? A könyv is annyit mutat? Na, akkor jól mutatja a könyv. Kidobott. Uh-huh. Mindjárt visszahívlak. Nem kidobálja, fogok szoklálni. Nem tudlak, szerintem vissza tudsz lépni. Várjál, most már jó. Nem, meg tudtam hívni most már. Nem húztak fel a vitorlát, na nézzük meg, hogy mi a helyzet. Hát ez kapunk, ez a szerver, itt nincs semmi. Uh-huh. Hát... Igen, még Sanctuary van közelebb egy picivel. Jó, ilyenkor jönnek a Dark Adventure-esek egy óra körül. Most engedték haza őket az iskolából. Azt figyeltem meg, hogy ilyen idősek vannak van általában azoknak, akik nem játszanak tisztán, de ez is csalóka egyébként, mert hogy Purexnek is milyen hangja van, és mégis csak 17 éves. nem egyébként. Miért hogy kell hívni téged? Miért? Puraxot mondtam, nem Purexet. Purexet mondtam? Elnézést, nagyon szégyellem magam, úristen. Ja. Na, szóval, szummárum, igen, tehát, hogy csalóka azért az embernek a hangja, hogy milyen, mert lehet, hogy mély valakinek a hangja, de még csak 11 éves. Hát az odébb van, mert ugye jóval túljöttünk, hiszen nem voltak a vitorlák. Hát egy ilyen west-south-west irányba. Be kell hívnom a Puraxot, avval még egyszer. De most... Jó lesz. Na nézzük, még 6 nézőm van, a kemény mag. Nem alszatok, srácok? 1:42 van.
Nem, mint el akarnék küldeni bárkit is. Igen. Beérünk a csapkúcit az Zolival, és akkor kettőtől a streameljük. És majd, és meg lehet venni a fürdővízünket majd eBay-en. Ez a terv. Igen. 80 dolcsi lesz. Egy feles, nem? Ilyen fél decis. És ez még nem is drága. Sokkal többet kellene kérni érte. Tessé. Igen. Hát Korda Gyuri bácsiak állítólag már hideg vízben fürdenek, persze ezt nehezen hiszem el. Nem tudom, hogy a Bors magazinban vagy a Kurírban jelent meg, de a kollégáim most ezzel bombáztatták az elmémet. Igen, pörög neki, miért? Elkezdett megint pókerezni, vagy mi? Na. Azt mi... Úristen, még van fellépése. De hogy bírja szegény? Hogy bírja szegény? Mondjuk én azon csodálkoztam, hogy a Billy Idolnak most lesz koncertje, és ő azért már ilyen 68 körül van. És azért ennyi idősen azért azt tolni, ahogy ő tolja. Sőt, ő egész életében kb. Ilyen két oldaláról égett a gyertyát, tehát egy csoda, hogy még életben van. De Ozzy Osbourne sem értettem, hogy hát jó, de az is hány éves, meg hát hogy élt. Szerintem az életében eltöltött józan pillanatainak a száma az nem érte el kb. Az egy hónapot. Az mindent csinál. Jó, de mondjuk ez jó. Beatrice meg élő kis csirkéket darált le a színpadon annó állítólag. Úgyhogy minden... Viszont ha de nem evett az Ozzy Osbourne, akkor lehet, hogy igazából a Covidot már ő lapozta meg, így nem tudom, 40 évvel ezelőtt, amikor ez történt, vagy nem tudom, mikor volt. De ez olyan, az igen, tehát a fele se igaz, ha... Hát igen, kinézni, ki lehet belőle nézni. Igen. Ja, várjál, beraklak titeket, mert ez tök uncsi itt ez a rész. Hát úgyis kifagyok. Tessék. Ennyi volt. De ez marha érdekes, hogy mi ez a memória túlcsordulás, vagy mi? Mennyi memóriád van? 16 giga. 16 gigás? Aha. Nekem is. Felesú, lehet, hogy számít, erős. Hogy... Jaj, nem erült a telefonom, de jó. Na, akkor ezt most... az enyém is. Én ezt rendezem. Ott most néztem. Rendezem, mert azon nézem a chatet. Mindjárt jövök egy pillanat. Most nézhetik a nézők, hogy haladnak gyújék a semmibe. És azt, ahogyan táncolok előtte. Ha megtalálom, a táncoló sem mutat. Nincs valami szexibb. Szexibb tánc. Na, már mindegy. Nem is tudom.
Most nézem a title-ödet. Nagy horgász vagy te is? Igen. Mostanában nagyon rákaptam. Igen. A pecára. Igen, mert valamikor sikerült 37 halat ellopnom. Azt láttam, hogy a srác az ilyen törött hajónál leparkolt. És ott horgászta a ritka ilyen brekelfiseket, tudod. 37 darabot állattam tőle. Az kemény. Szegény gyerek. Szem. Volt olyan ideje. Szerintem sírta magát az éjjel. Mondta is, hogy le fog lépni. Szerintem, hogy ezt nem. És mondtad neki, hogy jó, akkor nem adod el, de akkor legalább együtt egyétek meg őket. Nem visított velem. Nem hagyta, hogy elvigyem a storage crate-et. Visított? Csapkodott utánam karddal, de én nem akartam bántani, csak a halat akartam elvonni. Mert a vócsó. Beraktam a robotjába a storage crate-et. Megvan a chain. Igen. Jobban kellett neki az a hal, mint a rút élete. Ennyi. Akkor már látta, hogy elrobboltottam, utána ordított, hogy akkor most elmegy és sír a sorokba. Jó, mondjuk igen, tehát az első nagy törések. Én amikor elkezdtem játszani ezzel a játékkal, az volt az első játékom, hogy bementem a Maiden Voyage-ba, és kihajóztam, megálltam egy szigetnél, és akkor így egyből jöttek a kis toxik genyók, és rávettek, hogy menjek velük FOTD-zni. És akkor így mondom, hú de jó, milyen jó, milyen barátságos ez a játék, itt Allianzba lehet lépni, és akkor fú de jó. És akkor izé mentünk az FOTD-re, szépen megcsináltam velük, és akkor mikor eladásra került a sor, akkor szépen kinyírtak az outposton, és jól kiröhögtek. És körülbelül, nem tudom, szerintem két FOTD-t csináltunk végig együtt. Az kemény. Úgyhogy ez iszonyat a rohadék dolog volt, pláne úgy, hogy az első játékom volt konkrétan. Aztán utána az volt a szerencsém, hogy a második játéknál már értelmesebb srácokkal... Ja, becsatlakozott hozzám, meg Apollóhoz. Apollóval, meg Purax. És akkor... Igazából szerintem azért maradtam én itt a Sothul. Tehát, hogyha ott is negatív élmény ért volna, akkor kikaptam volna valami répácskákat, akik ott visítoznak bele a izé dobhártyámba, akkor lehet, hogy így nem is indítottam volna többet a játékot. Úgyhogy nagyon sok múlik az, hogy pozitív hatás érjen, úgyhogy ha ennek a srácnak ez volt az első játéka, hát akkor szerintem elment valorantozni utána, vagy nem tudom. Nem hiszem, mert már izéje volt. Mi a faszom, az a kabát, az a fekete kabát, mi a neve, Dark Adventure. Dark nem. Adventure. Nem. Izéje volt. This is the way. A... Jack Sparrow-s. Ja, azt mondod, azt nem az a halat. Azt hittem, akit azt mondod, a halat loptam. Én azt mondom, akit a halat. Na, az a kabát volt. Az a Dark Adventure-s kabát volt. Az már farmolt halakat. Hálózati hiba. Mi a péklapát? Szia, Purax. Jó estét. Kell valamit akciózunk, mert a kedves nézők itt szépen elalszik. Van egy egyes Reaper, aki már felénk néz. Ez gyors volt. Az egyes Reaper már akkor tudta, hogy jövünk, mikor mi még nem is tudtuk. Meg van egy... véhetően Gold Hoarder is, ha jó. Hálózati hiba. Portress-en. Csodálatos. Menjünk még egyet. Hogy micsoda? Miért van olyan haja, amire érdemes rá menni? Hát egy emisszor is van, meg egy egyes Reaper. Nem messze vannak. Hát elég messze. Nagyon messze.
lent a lapalján. Hát szerintem menjünk, mert később van már tényleg izé... Elbaszok az időt, itt egy ilyen töltelődés 10 perc. Menjünk gyorsan izé, kapjuk le az egyes Reaperre, kezdjük. Úgy, aztán megyünk ja. Menjünk a Fortress-re. Jó. Legyen egy kis akció, mert bealszom én is, sőt lassan lehet, hogy kéne mondani egy kávét. Igen. Aztán még sírjunk, ha meg sírjunk, akkor lehet menni aludni. Aztán az a telefon nem akar újraindulni. Második monitor, Joe. Második monitor. Nézegettem a második monitort, és az a probléma a második monitorral, hogy ablakban kellene futtatnom a játékot ahhoz, hogy mert hogy ablakban, hogy tudjam használni a másik monitort. És tudsz rakni valahogy hangot? Igen, igen, itt elnézést, nem a mikrofonba beszéltem. Tehát, hogyha két monitor van, azt úgy tudnám kezelni, hogyha nem teljes képernyőn futtatnám a játékot, hanem ablakban. Miért? Bolondság. Nekem teljes képernyőn van, és látom a streamedet. Akkor tudod átfutni a másik képernyőre, hogyha megnyomod az eszkét. Igen, de gondolom nem akarsz chatelni a játék közben. De. Ha megnyitod az izét, a streamedet... Tabot. Így van. Ugyanúgy altabban nem kell. Hát nem. Ugyan, itt látom a csetetet úgy, hogy nem tabolok le. Igen, de hogy érsz bele? Ez az nem érsz bele, hát egy streamer vagy mély írogatni. Windows-ban átkattintasz. Amúgy meg igen. Nem akarok írogatni a csetbe. Nem kell altabozni. Mikor írtál utoljára? A Bizdernek megköszöntem, hogy szia, Bizder. Jó, hát akkor lealtabóz. Kész. És meg akartok fosztani ettől az örömtől, hogy beírhassam, hogy sziasztok. Borzasztó emberek vagyunk, kalózok vagyunk. De most mi a szarért vegyek 120 ezerért monitorot? Mondjuk nem annyi, de 50 alatt nem találtam olyat, ami normális. 50 alatt nem, hát használt monitor, ez olyan fostaricska, hogy utána berúg. Minek? Kell egy 60 Hz-es monitor, amin olvasod a chatet, meg esetleg nézel. Ez úgy néz ki, hogy fölhívott Ferit, aki jutányosan árulja az akciós HP monitorját, és... Energy-t vettem, 30 na, felé. Tessék, garanciát, ezt nem rossz felé megyünk amúgy, de... hogy... Ja, nem, én nem vezetek, én... Én sem vezetek. Ez a baj. Valaki vezessen már. Vezetek. Hogy... kapsz egy olyan monitort, ami nem garanciális. Igen. Hazahozod. Igen. És akkor így másnap reggel már kontakthibás. Valamit kell adásvételit írni veled. És? Kitörölheted el a seggedet. Vagy közjegyző előtt akarsz adásvételi szerződést kötni vele? Vagy azt vagy mindenki. 60 ezer a közjegyző. Igen, 20 ezer a monitor, de 60 ezer a közjegyző. Nem. De Joe, hát, egyet bárja az egyet, nem látom, hol vannak a hajók. Na, tehát azt nézegettem, hogy használt monitort körülbelül 30 ezerért tudnál venni, de, garancia nélkül, de 50 ezerért már tudsz 3 év garanciával venni monitort, tehát akkor nyilván inkább azt éri meg. De akkor meg már ugye ráköltöttél 50 ezer forintot, és én most olyan szinten ki vagyok költekezve, hogy... Hát mondjuk aki 50 millió lesz áll. Hogy az asszonyra se tudok most már. Nem tudok neki a Swarovski-ba venni kristály szemet. Én járt úgy bazdok, hogy barátnője színapjára vett egy ilyen nagyon drága... Kristály barflagot. Valami szart. Nem tudom, nyakráncot vagy gyűrűt, vagy hát tudjátok, gyűrűt szerintem nem már csak nem, nem vagytok a streamben, csak mondom, hogy olyan sztori van, hogy akkor... Nem, azt képzeld el, hogy mávon feküdt, elaludt, mert fáradt volt, és ellopták bazdok. Feltett másikat. Hát igen, nekem a Hera piercingemet lopták ki álmomba. Azóta nem hordott. Ne, de ugye vagy. Isten. De miért nem lehet kiülni egy oldal? Tökéletlenül. Ki lehet ülni? Ide a elejére, de milyen gagy már? Hát igen. Én ide akarok. Írjál a...
De hogy jött neked ez a, hogy hívják a plusz 100? Én ezt minden nem tudom felfogni. Micsoda? Plusz micsoda? Plusz 100. Plusz 100? Mi ez a plusz 100? Plusz 100. Ja, én ilyenről nem akarok beszélni a streambe. Ja, bocsáss meg. Ez ilyen, ilyen magán egy akkó. Igen. Jól van. Megint halk vagy. Elmindul el a chat. Pedig már Team V-et, hogy szia. Tényleg? Hm? Akkor azért meg, elindul el a chat. Milyen hírre érkezett? Szia Team V, jó estét. Kérdezi, milyen hírre érkezett? Nem azt mondja, hogy micsoda hírre érkezett. Milyen hírre hát a hair piercing eltúlva. Ja, a hair piercing. Ja, jó, igen. Jogos. Hát halad. Nem gondoltam volna róla. Igen, ezek a mai fiatalok milyenek. Kell nekik, ami csillag, mindegy, hogy hol van, vagy hogy jutnak hozzá. Én nem arra nem gondoltam, hogy miért csináltad ilyet? Hogy miért csináltad ilyet, hanem hogy miért nem mutattam még meg eddig? Hogy miért nem küldtem róla a fotót? Igen. Snoop, amúgy Snoop. Azt mondja, ignorálod. Joe. Nagyon sajnálom, Timvi, hogy ilyen társaságba keveredtél, és én szégyellem magamat, magam helyett. Ne, hát csak fogadod. Te ignorálod, nem én. Nekem ugye dupla monitorom van, én tudom olvasni, amit ír. Közben levem a fejedet is. Én is tudnám olvasni, hogyha miért osztatnál elindulni a telefon. Egyébként minek vegyek tényleg másik monitort, hogyha itt van ez a fasz a telefon, ami igazából kurvára nem működik. Ami lemerül két percenként. Jaj, de jó, üres. Van egy ilyen nagyon menő projektes telefontartó lófaszom is, amiből bele tudom tenni, és akkor így látom. De lófasz. Igen, tehát hogyha lesz majd... Lesznek majd Joe Becuros termékek, majd meg lehet őket vásárolni, már így elkezdtem nézegetni, hogy ez így hogyan működik. Hol ott csináltad, az érdekel. És lesz izé, lesz Joe Becuros anál dildó, az biztosan. Okay. Lesz bögre. Az jó. Póló. Mint a párosítás. Ezt a hármat. Ha lenne gyomrod megcsinálni az anál dildót. Hát figyelj, most ez nem egy nagy vasziz, de az... Annyi, hogy szilikonra kell nyomatni. Tehát úgy lesz, hogy az anádidónak van egy vége, ugye, amit így lehet fogni. Aha. Az öklöző, és az egy ilyen lapos rész, és akkor ott, azon a kerek részen ott lesz egy ilyen Joe Becuros logó, és akkor... Olyan Dick Game Zero. És akkor igen, tehát hogyha van valaki, akiket nem kedveltek, akkor ajándékozhattak neki Joe Becuros anádidót. Most akkor kicsit oktass már, ilyenkor jó így a vitorra, vagy állítsan középre? Ez egy jó kérdés. Meghaladja arra 30 fokot a szélirány, vagy nem? Nem. Akkor nem jó, akkor középre jó. Kell tenni. Jó, oké. Milyen csontos a hátad, Zoli. Meg szeretnéd fogni? Nagyon, nagyon szexi a farokcsontod. Mi van? Ez pucér a karaktere, mint egy csontvász karaktere van. Istenem. Szedegetek. Hm? Eszegetek, szedegetek. Mivel kedveskedjek nekik? És kiszedted az összes zöldizét? Az is se rányom meg. Miért nem? Mi? Most két altatót vettem fel, vagy... Mi a probléma? Beszoktam? Vá! Azt mondja, Team Vinnek ki a bögre jöhet. Leugrottam a... Persze, a bögre, azt már előzött a szó. Küldte privátba a kacsint, és... bögre kacsintós fej, tudod? Bögre. Dark Adventure-ös széjük van. Jó, van, akkor gyere vissza Zoli, Dark Adventure-ös barátunkat megnézzük. És kettes Reaper. Mert is fel az első vitorla, mert ezek tot iránk jönnek direkt. De... Nem úgy néz ki amúgy. Jó.
most felülködünk egy izé irányba. Húzzuk, húzzuk csak fel nyugodtan. Húzzuk fel. Ide a bőködjük a nyakam. Ja, most már jönnek. Biztos, hogy jönk jön. Igen, most már jönnek. Felhúzták a vitorlát is, hogy gyorsabban kanyarodjanak. Ez se kapitány hajó, ezekkel mi van? Ezek ilyen cirkálók. Oh. Menjen rájuk, kanyargam. Hát persze, hogy nem rájuk megy. De rájuk ment. Húzom a bal oldalára, hogy nem bekapjuk a csontit. Meg kicsit állítsunk szelet. Akkor pontosan célhoznám. Most mehet az első, mehet az első. Van szög? Hogy jött fel? Oké. Oké. Hú, bejöttek mögénk, ez nem jó. Szög. Most nagyon közelbe tudjátok barálni. Jelentem is kellem.